A recept, ami nem csak a jelmezetet oldja meg, hanem a vendéglistádat is. Képzeld el, Halloween van, a vendégek jönnek, esznek, maradnak túl sokáig. De van egy főzet, ami megoldja ezt. Nem a mosogatószer. Ez boszorkány. Első lépés, irány a legsötétebb zug, ahol a trollok és koboldok együtt buliznak. Szerezz egy kis trolltaknyot, nem túl guszta, de legalább ragad. Azért tipp, kábítsd el a troll, különben te leszel az alapanyag. Második hozzávaló a rengőkalapos gomba. Erdő, barlang, útszéle, ott terem, ahol nem kéne. Ha banditák jönnek, csak mosolyog és alkudozz, mint egy mágikus piacon. Ám bár ez nem igen jön be mindig. Végül a boszorkányfű a kertből. Ha nincs kedved, vagy nincs kerted, a szomszédé is jó lesz. Keverd össze mindet az üstben, és voilà, kész a vendégűző főzet. Főzési idő? Pár perc. Hatás? Azonnali. Mellékhatás? Eltűnő vendégek, nyugalom és egy szabad kanapé. Te melyik főzetet főznéd meg Halloweenre? Írd meg kommentben, vagy csak küldj trolltaknyot.